Szabó Viktória, hogy Eke Józseffel házasságot köt? Kijelenti-e ön Eke József, hogy Szabó Viktóriával házasságot köt? Megállapítom, hogy Eke Szabó Viktória és Eke József a Magyar Köztársaság családjogi törvénye értelmében házastársak. Köszöntsék egymást az első hitvesi csókkal. Boldogok, akik sírnak, mert ők vigasztalást nyernek. Boldogok a szelídek, mert ők öröklik a földet. Boldogok, akik éhezik és szomjazzák az igazságot, mert ők kielégítést nyernek. Boldogok az irgalmasok, mert nekik is irgalmaznak. Boldogok a tiszta szívűek, mert ők meglátják az Istent. Boldogok a békességszerzők, mert őket Isten fiainak fogják hívni. Boldogok, akiket üldöznek az igazságért, mert övék a mennyek országa. Boldogok vagytok, ha miattam gyaláznak titeket és üldöznek, ha hazudozva mindenféle gonoszsággal vádolnak titeket, örüljetek és ujjongjatok, mert nagy lesz a ti jutalmatok az égben. József, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél ide, hogy házasságot köss? Igen. Ígéred-e, hogy teendő feleségére tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól. Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza a házasságokat? Elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Ígérem.
Viktória, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél ide, hogy házasságot köss. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól? Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza a házasságokat? Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled majd őket? Kedves hegyes pár, most következik az a szent pillanat, amikor ünnepélyesen kinyilvánítjátok, hogy egymásnak házastársai akartok lenni. Ahogy megbeszéltük, fogjatok egymással kezet, és én egybefonódott kezeteket átkötöm a stólával annak nevére, hogy házasságtok Isten előtt felmondhatatlan lesz. Nyilatkozzál Isten és az Anya Szentegyház szín előtt, akarod-e a jelenlévő Viktóriát feleségül venni? Akarom. Mondjál utána. Viktória. Viktória. Isten szent szín előtt. Isten szent szín előtt. Feleségül veszlek. Feleségül veszlek. Viktória, nyilatkozzál Isten és az Anya Szentegyház szín előtt. Akarsz-e a jelenlévő Józsefhez feleségül menni? Mondját utána. József. József. Isten szent színe előtt. Isten szent színe előtt. Feleségül megyek hozzá. Feleségül megyek. Most megkötött házasságtokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom, és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Házassági beleegyezéseket, amelyet az egyház színe előtt kinyilvánítottatok, erősítse meg jóságosan, és adja rátok bőséges áldását. Isten engem úgy segéljen. Isten engem úgy segéljen. Nagyasszonyunk a boldogság, Szűz Mária, és Istennek minden szentei, hogy téged, Viktória, szeretlek, szeretetből leszlek feleségül, Isten rendelése szerint, az Anya Szent Egyház törvénye szerint, és téged el nem hagylak, boldogiglan, boldogiglan, semmiféle bajban, Isten engem úgy segélye. Isten engem úgy segélye. Nagyasszonyunk a boldogságban, Szűz Mária, és Istennek minden szentjei, hogy téged, József, szeretlek, szeretetből megyek hozzád feleségül, Isten rendelése szerint, az Anya Szent Egyház törvénye szerint, és téged el nem hagylak, boldogiglan, boldogiglan, semmiféle bajban, Isten engem segíjen. Áldja meg az Úr ezeket a gyűrűket, amelyeket a kölcsönös szeretet és hűség jeléül most egymás ujjára húztok. Egymás ujjára, és mondjátok.
Mária. Mária. Viseld ezt a gyűrűt. Viseld ezt a gyűrűt. Szeretetem és hűségem jelén. Szeretetem és hűségem jelén. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Atya és a Fiú. József, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jelén, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az, aki a legvégében marad, ha nem húzza meg soha tíz.